Kedves Jézuska és Mikulás, az én karácsonyi listám ez lenne. Szeretnék egy nagyon menő kutyaruhát, és azt a testvéremnek is. Aztán szeretnék pár darab jutalomfalatot, és a legfontosabb, hogy 2026-ban is ilyen szeretetben teljes évünk legyen. És az utolsó kívánságom, hogy az év végére meglegyen 3000 feliratkozó. Köszönöm, ha teljesítitek.